könnyedén 900 magyar ember lett áldozata ennek a mészárlásnak, csoporton csak egy család. Senkit nem bántottak, mégpedig azért, mert Rákszentén Szévér, a vezetőjük, az a református parókiára költözött be. Ennek a templomnak az elődjét kiemeltük, az alapja van meg. Legjobban, hogy együtt voltunk, együtt imádkoztunk, megismertük a többi barátokat is, valamint és nagyon jóban vagyunk most vele, és ez szinte mindenkinek egy öröm, hogy új barátokat szerezhet. Én először járok Romániába, szóval nekem ez egy teljesen új hely, de viszont nagyon régóta szerettem volna átmenni a határt egyszer végre, és most itt volt ez egy gyönyörű alkalom, és hogy Jelenke is mondta, teljesen összehozza ezt az egész gyülekezetet is.
Előszellőnek hívják, és ő csillog. Hallgatító 4 hetet, 5 pedig 7. Ilyen fiatal. Itt jártam iskolában, képzéken. El tudtuk kezdeni innen, és ezt a falu részt be tudtuk kötni a hálózatba. Mert ha ezt nem csináljuk meg, akkor itt most nem volna aszfalt, hanem volna egy olyan göröngyös út, hogy rögtön szekéreltse egy lehetett. A víz bemohásodik, ugye? Ez a moha, mivel hogy sós, nem elpusztul, hanem gyarapszik, tőzegesedik. A tőzegesedés azt jelenti, hogy szenesedés. Így alakul ki a tőzeglát. Azért van erő benne, mert nem a mindennapi környezetünkben vagyunk, és több időt tudunk egymással szentelni. Tudunk beszélgetni, meg csak hülyeskedni, meg gyönyörködni a gyerekekben, meg egyáltalán egymásban, hogy milyenek vagyunk, mert azért a hétköznapokban, még akár bibliaóra előtt is, vagy után is, vagy istentisztelet előtt is, vagy után is, meg akkor is, hogyha van beszélgetés, azért nincs ennyi időnk itt, meg gyakorlatilag reggeltől estétől reggelig szabadok vagyunk. A legnagyobb stressz, hogy felszabadultak a lovak, fotnak utána a férfiak. Szóval így kiszakadtunk abból a napi stresszből, meg mindennapi otthoni gondokból, nem kell ebédet főzni, nem kell bevásárolni, nem kell semmit se csinálni, hanem tényleg tudunk egymásban gyönyörködni, mondjuk így, mert ez is önmagában elég van. Nekem a szülőföld, a családom, ez a kettő együtt érték. Tehát én jártam a világban sok helyen, de én úgy érzem, hogy itthon, például most, ahol vagyunk máma. Én koromban élek, már 40 év, több mint 40 de mindjárt, de amikor följövök ide tanyára, akkor itthon érzem magam, itt érzem a gyökereimet, itt tudok megpihenni. Tehát a szülőföld
az az első, és a család. Nagy büszkeségem az, úgy önök is, hogy itt vannak már harmadjára, de vannak, akik már 11-re itt vannak, és így mindig meg szoktam köszönni a vendégeknek, a magyar anyaországiaknak, hogy eljönnek, egy nagy segítség nekünk ez. Élhetést segítik a fiamnak, a fiataljainknak, ugye, hogy itt maradjanak, mert ez a föld addig magyar, amíg magyar lakja. Különleges helyszínen, egy hegyen hangzik el Jézus Krisztusnak az a mondata, amelyet ő hallgatóinak, a tanítványainak és az ott lévő sokaságnak is mond: ti vagytok a föld súlya. Máté evangéliumában olvashatunk erről a hegyi beszédbe, és most mi is egy különleges helyen vagyunk, egy hegyen, a Madarasi Hargitán, a Székelyek Szent hegyén.